Következik egy rövid összefoglalása az úgynevezett entodermális, vagyis belső csíralemezből származó mirigyszöveteinknek. A mirigyszövetek mindegyike a belső csíralemezből származik. A belső csíralemezből származó szövetek reagálnak a falat konfliktusokra, amit az előbb itt ecsetáltam, hogy enélkül nem élet az élet, vagy ezzel együtt nem élet az élet. Ezek a szövetek kőkorszaki szövetek, a legelső szövettípus, és az azt jelenti, hogy baromi primitívek. Itt nincsenek bonyolult szabályszerűségek, nincsenek becsapódási sorrendek a konfliktusoknál, tehát ez egy elég ilyen fapados rendszer, nagyon egyszerű. Mi határozza meg akkor, hogy egy adott konfliktusra melyik szervrésszel reagálunk? Ezt úgy mondjuk, hogy a falat irányultsága határozza meg. A falat irányultsága. Mit jelent ez? Menjünk vissza egy picit a fejlődés történetben, mert úgy jobban megértünk mindent, hogyha az ottani körülményeket nézzük meg. Vannak ezek az egyszerűbb, nagyon kezdetleges, fejlett, immáron összetett, többsejtű élőlények, ugye a tengerben úszkálnak, jó pár még ebből mikroszkopikus méretű, és kialakulnak az összetett többsejtű élőlényeknél különböző struktúrák, és ennek egyfajta fejlődés történeti közös stádiuma az úgynevezett archaikus embrióforma. Ez a legkezdetlegesebb, legkőkorszakibb, de már fejlett élőlénynek az anatómiája. Ha hiszed, ha nem, ez az anatómia letükröződik az emberi testben. Itt van az ős száj, ahol becupálkoltuk a ásványanyagokkal és törmeléktől gazdag tengervizet. Felszívtuk belőle a hasznos anyagokat, tápcsatornában továbbítottuk, és aztán itt kiválasztottuk ezen a részen, tehát itt a felszívás történt, itt pedig kiválasztottuk azt, kiválasztottuk, nehogy félreérthető legyek, tehát itt a felszívás történt, itt pedig a salakanyag kiválasztás. Ami nem kellett a testünkben, ami haszontalan, fölösleges, a szervezetünk kiválasztja ezen a szakaszon. És itt bekerül újból a szájüregbe, az ős szájba, és ott kiköpködtük. Érdekes, hogy volt tápcsatornánk, de csak egy nyílás volt a testünkön. Ilyen egyszerűek voltunk anno. Aztán, ahogy fejlődünk tovább, te is voltál gyűrűformájú élőlény anyukádnak a pociában a 17. és a 19. nap között, miután megtermékenyültél. Utána átalakulunk, utána már nem látszik ebből semmi, más a szerkezet. Ahogy fejlődünk tovább a fejlődés történetben, az evolúció során, felszakadt az archaikus gyűrűforma, és kialakult a végbélnyílás. Tehát úgymond egyirányosítva lett a tápcsatornában az áramlás, már nem jut vissza a salak a szájüregbe, hanem lett neki saját kijárata. Igen ám, de a szájüreg egykoron középen volt, és itt a fej, és a fej, hogy tudom ezt szépen mutatni? Tehát itt az archaikus gyűrűforma, és a fej az így kifordult a gyűrűformából. Tehát a nyakig, eddig a részig anatómiailag van mirigyszöveteken jobb oldal, meg bal oldal. Az összes jobb oldalon megnyilvánuló mirigyszövet válaszreakciója falat bekebelezési konfliktusokra vonatkozik. A bal oldalon megnyilvánuló mirigyszövet elváltozások pedig kiválasztási falat konfliktusok. Még egyszer, a nyakig, körülbelül a pajzsmirigyig van jobb oldal, meg bal oldal. Ha valaki azt mondja, hogy nekem a jobb fültőmirigyemen van gyulladás, akkor tudom, hogy neki valamit meg akart szerezni, valamire szert akart tenni, valamit be akart síbolni, és nem jött neki össze, mert nem volt jól előkészítve. Ez mindig ilyen bekebelezési falatkonfliktus. Tehát a fejnek van jobb és bal oldala. Igen ám, de hogy is van ez akkor a többi tápcsatornánál? Ott mi történt? Az embrió tehát fölszakad, és kiegyenesedik. Tehát a tápcsatorna az ilyen hosszába megy most rajtunk végig, szó-szó, de hogyha kicsi bizonytalanságunk van, mindig megnézzük azt, nagyon ez elején a kezdetben szokott előfordulni, hogy milyen konfliktus ez? Vettek egy pillantást az agytörzsre,
Hú, nyelőcsőnek hol a reléje? Aha, itt. Akkor az biztos valami magáévá tételé. Hú, valakinek megy a vastagbélgyulladás van. Az hol is van? Itt van. Itt van. Akkor az biztos, hogy valami kiválasztási falatkonfliktus. Tehát endodermális különprogramoknál az elváltozás elhelyezkedését, hogy az agytörzs melyik oldalára csapódik be a konfliktus, a falat irányultsága határozza meg. És ezen belül pedig a biológiai funkció. Ha nem bírok valamit megemészteni, gyomor, mirigyszövet megvastagodással reagálok. Ez egy felháborító dolog, hogy sehogy nem tudok visszacsinálni. Hasnyálmirigy. Ez egy mocskosság, amitől meg akarok szabadulni. Vastagbéldaganat és aztán vastagbélgyulladás, hogy rásegítsen a kiválasztásra. Ez tehát az endodermális szövetek logikája. Az összes mirigyszövet a testünkben a konfliktus aktív szakaszban sejtszaporulatot produkál. Orvosi nevén, ha készülnek precíz és pontos szövettani eredmények, azt hívják adenokarcinómának. Adenokarcinomák. Tehát bármikor kapsz a jövőben egy adenokarcinoma diagnózist, rögtön fogod tudni, az mirigydaganat. Mirigy, sárga rész a szervatlaszba, azt kell áttanulmányozni hozzá. Ami érdekes, és amiről a hagyományos orvostudományban nagyon hallgatnak, mint a sír, mondhatom úgy hallgatnak, hogy daganat növekedés közben a szerv funkciója fokozódik. Akinek pajzsmirigy daganata van, akár másfélszer annyi tiroxint tud termelni. Akinek gyomordaganata van, az nagyságrendekkel több sósavat tud termelni. Hát mi lehet ennek az értelme? Hát, hogy jobban meg tudjuk emészteni azt, amit nem bírunk megemészteni. Ja, hogy én átverem az agyamat azzal, hogy a anyósom hülyeségét veszem egy olyan dolognak, mintha az belső lenne, ezért már nem az agyam hibás. Tehát mirigy daganat van. A konfliktus megoldása után beindul a gyulladásos daganatelbontás. A gombácskáink oda rajzanak, ahol a daganat van, befúrják magukat a daganatszövetbe, és szétszerelik apró darabokra, és ennek következtében folyadékkal ez kiüríthető. Ezt hívják elsajtosodásnak a biológiában, az élettanban és az orvostudományban. Csak senki nem rakta össze, hogy ezek párossával összetartoznak. Még egyszer mondom, ha kimérgezzük a gombákat, nem tudják elbontani a daganatot. A gombák, mint kőkorszaki segédmunkások, kőkorszaki vendégmunkások, kőkorszaki könnyű körülményeket szeretnek. Nem szeretik a meleget a gombák. A gombák lassú természetű mikroorganizmusok, a leglassabb természetű mikroorganizmusok. Ha azt mondják valamire, szaporodik, mint a gomba, hát ez igaz a csiperkére, a laska gombára, meg az őzlábgombára, de ami belül van, arra nem. Tehát a belső funkciókat ellátó gombák komótosak, lassúak, lomhák. Nem lusták, lassúak. És idő kell nekik. Ezért már a konfliktus bekövetkeztének pillanatában az agyunk kiadja a parancsot, hogy hello, srácok, itt daganat elbontás lesz, még nem tudjuk mikor, de jobb, ha most elkezdtek szaporodni. Ezért a konfliktus aktív szakaszban, amikor még nincsen sehol a testünkben kimutatható gyulladás, nem borult fel a vérképed, nem emelkedett meg a süllyedésed, és egyebek nem utalnak gyulladásos tünetekre, csak tele van a tested gombával, ugye? Vércsepp analízis megmutatja, hogy egyébként mindig vannak gombák a vérünkben. Abból tudhatod, hogy valószínűleg benne vagyok valami falatkonfliktusban. Tehát ha semmilyen gyulladásos tünetem nincsen, de nagyon magas a gomba mennyisége a testemben, előkészül. Azért, hogy legyenek elegen a konfliktus megoldás pillanatában, hogy legyenek elegen, hogy elbontsák a daganatot. Ez az ilyen lappangó kandida. Nagyon divatos manapság. És akkor mindenkit ijeszgetnek, és akkor az ember havonta megy ilyen kandida vizsgálatra, és mondják, hogy hát, még mindig ott a kandida. Még mindig ott van, még mindig ott van, még mindig ott van. A kandida az emésztőrendszernek az egyik fő szimbiontája. Kandida nélkül az emésztésünk sem működik. És gyakorlatilag, ha a kandida gomba nincs a testünkben, éhen halunk, mert ő bontja nekünk a makrotápanyagokat. Tehát nagyon jó dolog ez a gombák, nagyon jó szolgálatot tesznek nekünk. Tehát ők mindig a megoldás utáni szakaszban dolgoznak. Persze, ha visszaeső konfliktus aktivitás van, nem visszatérő, visszaeső, oda-vissza kapcsolgatok, akkor ilyen hullámzik a gyulladás, látszólag.
De akkor is most már tiszta vizet tudunk önteni a pohárba, és ki tudjuk bogozni, hogy hol a bökkenő, hogy miért nem akar ez a tünet változni. Hát azért, mert az illető folyton visszaesik. Mivel? Hát nem tud rendesen enni, és folyton visszaesik abba a konfliktusba, hogy nem tudok rendesen enni. Bélgyulladásom van, már semmit nem bírok, mert én végigmentem ilyeneken. Ne tudjátok meg, mit kínlódtam. Már volt, hogy csak az sótlanul megfőzött főztrizset bírtam megenni, amikor a vastagbél külön programon volt. Egyszerűen semmit nem bírtam. És nem csodálom, ha mások ezután elszenvednek konfliktust, hogy már nem tudok semmit enni, én majd meghalok éhen, és már nem tudok enni. És mi lesz? Ez a nem tudom a tápanyagot felszívni. Kialakulnak ördögi körök. Ezt tud elkerülni a tudatossággal. Szóval gombák elbontják a daganatainkat, ha hagyjuk, és az ő optimális üzemi hőmérsékletük 37,2 alatt. Tehát ez a gombák, amikor javába dolgoznak, még csak meg sem emelkedik a hőmérsékletünk jelentősen. Ezt a 37,2, de még 37,5-öt gyakran meg se szoktuk érezni. Főleg, ha gombák dolgoznak, nem érezzük meg. Amit viszont észreveszünk, gombás daganatelbontások megoldás utáni szakaszában, az a túlzott fáradtság és az éjszakai izzadás. Ez szinte mindig van. Icipici elváltozásoknál is megjelenik az éjszakai izzadás. Én végigmentem egy-két ilyen entodermális külön programon, és emlékszem arra, hogy az éjszaka közepén fel kellett kelnem azért, hogy az ágyneműt kicseréljem, mert olyan vizes volt. Végül már egy ilyen óriási strand törölközőt terítettem rá a lepedőre, hogy amikor éjszaka beizzadok, akkor ne kelljen mindig az ágyneműt cserélgetni, mert jön az éjszakai izzadás. Amikor betakarod magadat eddig, akkor fősz a levedbe, majd meg pukkansz, olyan meleged van, akkor kicsit lejjebb húzod a takarót, akkor meg már fázol. Akkor visszahúzod, akkor folyik rajtad a víz. Na ez az éjszakai izzadás. És ez egy üzembiztos jele annak, hogy neked most egy daganat elbontásod zajlik. Lehet ilyen picike, de ezek a tünetek kellenek hozzá. Így optimális. Ugye minden biológiai különprogram optimális esetben 2 szakaszból áll. Az elváltozás biológiai értelme a 2 szakasz egyikében megnyilvánul. 2 szakaszúság nélkül azonnal elveszítjük a fonalat. Itt az entodermális különprogramoknál az elváltozás biológiai értelme a konfliktus aktív szakaszban nyilvánul meg, több szövet, fokozott funkció, hatékonyabb konfliktus megoldás címmel. Hatékonyabb felszívás, vagy hatékonyabb kiválasztás. Az agytörzsben elhelyezkedő gócok, az agytörzsben elhelyezkedő agyi reléközpontok, vezérlőközpontok szó szerint letükrözik az archaikus gyűrűformájú élőlénynek az anatómiai szerkezetét. Ebből is látszik, hogy az agyunk erre a kisállatra volt kitalálva. De azóta is van anyagcserénk, azóta is vannak életfunkcióink, és azóta is jól jön az agytörzsnek, konkrétan a PONS-nak a létfenntartó funkciókat szabályozó funkciója, de jött vele az összes biológiai különprogram is. Itt van a szájrelék, és a szájnyílás környékén lévő relék, száj, szubmukóza, nyálkahártya, száj, mirigyszövetek, fültőmirigy, nyelv alatti nyálmirigy, itt vannak ezeknek a reléi. Itt van egyébként a hipofízisnek is a reléje. Igen. Csak néztem, mi van még. Ezek a relék vannak itt. Aztán jön nyelőcső, tüdő, gyomor, máj, hasnyálmirigy, felső vékonybél, alsó vékonybél, vastagbél, felszállóág, harántág, vastagbél, leszállóág, és még a húgyúti kiválasztó mirigyszövetek részei. És ha megnézed az archaikus gyűrűformát, száj, nyelőcső, gyomor, máj, vékonybél, vastagbél, folyadékkiválasztó rész, és így nézünk ki. Tehát letükröződik bennünk az evolúció anatómiailag. És ugyanarra a konfliktusra, ugyanazzal az elváltozással reagálunk, mint ez az archaikus kőkorszaki kisállat. Itt van egy CT kép, így néz ki. Ebben a magasságban készül, és az agy anatómiájáról még röviden annyit, hogy az agytörzs több részből áll. Van a nyúltvelő, ez jön a gerincvelőből, ez azért nyúltvelő, mert a gerincvelő hosszabbított része. Utána jön a pons, tehát ez a nyúltvelő, ez itt a pons, és ez pedig a középagy.
Ezt a három részt nevezik együtt agytörzsnek. Ez az ősagy. Az ősi és létfontosságú funkciókat vezérlő agyi területünk. Amikor a balesethez kimegy a doki, és így belevilágít az illetőnek a szemébe, nézi a pupilla reflexet, egy nagyon egyszerű módszerrel ellenőrzi az agytörzs állapotát, a pupilla reflexel. Mert a pupilla reflexnek a reflex mechanizmusa az agytörzs felső részében van, és a pupilla reagál, akkor a létfontosságú életfunkciók rendben vannak. Hogyha a pupilla nem reagál, akkor fennáll az életveszély lehetősége. Tehát ennyiből. Így lehet a középagynak az állapotát is akár ellenőrizni. Mondjuk egy balesetnél, amikor nincs valaki magánál. Az agytörzs középső részén, a pons metszetén láthatók az agyirelék. A pons talán a legszélesebb rész, és azért látsz itt egy fekete lukat, mert ott van a 4-es kamra. Ez itt egy vízzel telt, hosszúkás, hosszanti kis üreg. Ja, igen. Hosszanti üreg, amiben agyvíz van. Hát mi a fenének tett az agyunk kellős közepére egy víztartályt anyatermészet? Minek az oda? Mert tudja, hogy tudunk elszenvedni konfliktusokat, és tudja, hogy a megoldás utáni szakaszban ezek az ödémás gócok megduzzadnak, és hogy ne halljál bele egy ilyen ödémás duzzanatba, anyatermészet beépített egy ilyen puffert. Tehát az agykamráknak az a biológiai funkciója, hogy az agyi ödémák duzzanatait kiegyensúlyozza, és így az agyi ödémák 99%-át úgy éljük meg, hogy észre se vesszük. Ha nem lenne agykamra a fejünkbe, akkor már egy kisebb duzzanat is komoly ilyen funkciózavarokat tudna okozni, amely aztán további problémákhoz vezetne. Az összes entodermális szövet a testünkben, mirigyszövet, és a mirigyszövetek különleges tulajdonsága, amiben minden más szövettől eltérnek, hogy ezek a szövetek képesek folyadékok, speciális anyagok felszívására, és képesek különleges anyagok termelésére, gyártására, előállítására. Ez a különleges tulajdonság. Ennek a tulajdonságunknak köszönhető, hogy képesek vagyunk velük anyagcserét végezni. Tehát képesek képesek folyadékot felszívni, és folyadékokat, anyagokat előállítani, termelni, gyártani. Elképesztő kifinomult dolgok ezek a mirigyszövetek, és elképesztő kifinomult dolgokat elő tudunk velük állítani. Még hormonokat is, meg mindenfélét. Tehát nagyon sokoldalúak. A fejlődés történet első szakaszában a mirigyszövetek amikor csak mirigyszöveteink voltak, tökéletesen beváltak, és alkalmasak voltunk velük a túlélésre. De aztán később kellettek ugye védőszövetek, stb. Tehát önmagában már csak a mirigyszövetekkel is túl tudunk élni, és mirigyszövetekkel még mozgást is meg lehet valósítani. Tudtad-e? Hát így közlekedik a pucércsiga. Maga alá nyáladzik, simolyzommal húzgálja arrébb magát egy picit, és akkor így közlekedik a pucércsiga, körülbelül 10 cm per perc sebességgel tud közlekedni. Maga alá nyálazik, ennyi. Ja, és menet közben vége meg után még visszaszívja a nyálat, mert legközelebb majd megint kell neki, most így felszívja, lerakja. Komolyan? Itt van tehát az ősszáj. Nem akarom túlzásra vinni. Itt az ősszáj. És az első szerv, amit megnézünk, az a szájtájéki mirigyszövetek. A szájtájéki mirigyszövetek beborítják tulajdonképpen az egész szájüregnek a belső felületét. Később kifejlődött a laphám, és ez beburkolta a szánkat belülről, de a laphám alatt ott van az úgynevezett, ugye szövettanilag is így hívják, szubmukóza szövet. A szubmukóza mindössze annyit jelent, hogy nyálkahártya alatti, nem árulják el, hogy milyen szövet, nehogy elkezdjen a medikus gondolkozni. Mirigyszövet. Egy mirigyszövet réteg van a laphám alatt. Na ennek mi lehet az értelme? Képzeld el, hogy eszek jó kis, finom, ropogós, friss, száraz kenyér, vagy friss kenyérnek a farát ropogtatom, és a kenyérnek az egyik morzsája ide fölragad a számba.
És ugye még én nem vagyok olyan okos, hogy leöblítsem vízzel, érzem, hogy ott valami van, nem tudom nyelvemmel köpüskálni, mit fog anya természet csinálni? Alánedvesít. A laphám szövet alatt a mirigy szövet beindul, váladékot termel, lelazítja és leesik. Tehát a táplálékfalat felvétel elősegítése a biológiai célja. A konfliktusok, ami ide be vannak programozva ez a szövethez, ezeknek a szöveteknek az agyi reléjébe, falat előkészítési konfliktus. Nem sikerült a falatot elég jól előkészíteni, és ezért nem sikerült megszerezni jobboldali szájmirigyes elváltozások, szubmukóza elváltozások. Baloldal nem sikerült valamit előkészíteni, és ezért nem sikerült megszabadulni tőle. Emlékszel, az ősszáj még ide tartozik, és az ősszájnak van jobb oldala, meg bal oldala, ezért a falat kiválasztással kapcsolatos előkészítési konfliktusok a szájüreg bal oldalán jelennek meg. A konfliktus aktív szakaszban mirigy daganatot látunk. A mirigy daganatok konfliktus aktív szakaszban, ha csak a túlműködés láncreakciója nem okoz feltűnést, nem lehet őket észrevenni. Nem lehető, nem fájnak, nem érezzük. Öklömnyi, almányi daganatot észre se veszünk. Panaszmentes, feltűnésmentes. Megvastagodik a szubmukóza nyálkahártya, és az adott területen fokozódik a váladéktermelés. Konfliktus megoldásával beindul a daganatos elbontás, jönnek a kis gombácskáink, ellepik az újonnan létrejött szövetrészeket, és lebontják. Az igazi csoda szerintem számomra az, hogy honnan tudják a kis gombácskáink, hogy na, ez még a régi szövet, ez meg már az időközben keletkezett új szövet, úgyhogy tehát csak eddig kell lebontani. Mert ha megfigyeled a biológiában, a gombácskák mindig tudják, hogy hol van a régi szövetnek, az eredeti szövetnek, meg az átmenetileg képződött új szövetnek a határa. És szépen addig bontják le. Jó, hozzáteszem, krónikus gyulladásoknál az oda-vissza kapcsolgatás miatt még a mikrobáinkat is összezavarjuk, és már kezdik azt is lebontani, amit nem kellene, de ez se az ő hibájuk, hanem azért már napi szinten oda-vissza kapcsolgatunk a konfliktusba. Ilyen például a Hashimoto. Ugye a Hashimoto az a pajzsmirigynek a diszfunkcióhoz vezető amortizációja. De az is Hashimotohoz is 5-10 év rendszeres visszaesés kell. Tehát ahhoz, hogy tönkre tegyünk egy mirigyszövetet, azért meg kell dolgozni. Az nem megy olyan könnyen. Most én viccesen szoktam néha kifejezni magamat, remélem jól értitek és jól helyre teszitek a fejetekbe. Azért mondom így, mert ezt nem kell dramatizálni. Nem kell fújni föl, nem kell. Ez egyszerű, így működik. Bűzös tuberkulotikus álsajtosodás van, tehát a megoldás utáni szakaszban irdatlan büdös szájszag, szájpenész, ezt mondják magyarul? Mondd folyj le, hogy mondják ezt magyarul? Szájrohadás, na ezt így mondják németül. Tehát ilyen nagyon büdös lesz az embernek a szája. Ilyenkor szoktak mindenféle ilyen öblögetőt adni, meg ilyen tinktúrákat, próbálják fertőtleníteni. Nem szabad. Nem szabad. Egy elváltozást csak akkor kell megkezelni, hogyha az már közvetlen az életet veszélyezteti. Akkor kell valamit csinálni, hogy stabilizáljuk az állapotot. Van ilyen néha. Tehát előkészítéssel kapcsolatos falatkonfliktus. Ide tartozik még a fültőmirigy is, ugye még az ősszájból fejlődik ki a fültőmirigy is. Amióta ez a nagy nyálmirigyünk van, 2 is, plusz 1 még a nyelv alatt, azóta a száj szubmukóza nincsen úgy igénybe véve. Tehát már nem kell neki annyi sok váladékot termelni, mint régebben. Azonban a fültőmirigy és a nyelv alatti nyálmirigyek is, mivel ugyanabból az ősi szövetterületből fejlődött ki, ugyanarra a konfliktusra reagál. Konkrétan előkészítéssel kapcsolatos falatkonfliktus. Nem sikerült valamit megszerezni, mert nem volt jól előkészítve, vagy nem sikerült valamit kiadni, mert nem volt jól előkészítve. Barátom pályázatokkal foglalkozik, egy középkorú hölgy, és neki ez a mániája, ugye jól bejáratott munkahelyi sinnye, hogy jaj, csak remélem megint jól elő lesz készítve, mert ha megint visszadobják, akkor rajtam fogják leverni a port, hogy én nem csináltam meg jól, az ügyfél azért nem kapja meg a pénzét. Az előkészítéssel kapcsolatos stressz. Másik, én konfliktusom, kiadással kapcsolatos előkészítési konfliktus.
A szárvatlasz fejlesztése során voltak azért óriási kihívások. Mutatok egy táblázatot, ennek az egy táblázatnak az elkészítése 2 hét csoportos kutatómunkánkba tellett, és amikor én utána ezt megalkottam, akkor során száján jöttek ki a hibák, ilyen logikai bökkenők, ez az, logikai bökkenők, és emiatt majd 1,5 hónapot késett 2010-ben a szárvatlasz kiadása. És én totál ásteszteltem, hogy francba, mikor lesz már kész ez a táblázat, mikor lesz már úgy, hogy minden a helyén van, előkészítem a falatot, hogy ti zökkenőmentesen föl tudjátok venni. Ha én nem készítem elég jól, nem tudjátok fölvenni. És ez a stressz, hogy na, mikor lesz már, mi súlyozta a konfliktusomat? Az, hogy akkoriban elfogyott a szárvatlasz, és ne tudjátok, mert milyen zaklatásnak voltam kitéve, hogy mikor lesz már. Teher volt rajtam, mert már sokan várták is az atlaszt, az új kiadást. Azóta ezt már lecsiszoltuk, rendben van, már csak nagy ritkán futok bele ebbe a konfliktus tartalomba, hogy jaj, már kész kellett volna legyen, és még nem készítettem el valamit. Tehát száj, mirigyszövetek, fültőmirigy, nyelv alatti nyálmirigyek, ez mind előkészítéssel kapcsolatos falatkonfliktus. A fültőmirigy megnagyobbodását fültőmirigy adenokarcinómának hívják, fültőmirigy daganatnak. Itt is a daganat elbontás elsajtosodással jár, és ez a folyamat, a fültőmirigy nagyon ritkán, extrém ritkán szokott kifakadni. Ha egy mirigyszövetgyulladás kifakad, akkor beszélünk tájogról, és csak itt, és csak akkor. Ezeket hívjuk a biológikában, új medicinában tájognak, a kifakadt mirigydaganat elbontásokat. Néha előfordulnak Bartolini tájog, itt-ott 1-2, de hál' Istennek nagyon ritka. A nyálmirigy különprogramoknak egy zavaró, kellemetlen megoldás utáni szakasz tünete az úgynevezett nyálkevésség, a nyál elapadás, a nyál besűrűsödése. A nyálbesűrűsödést, illetve minden mirigyszövet különprogramjának megoldás utáni szakaszában a mirigyszövet gyulladása miatt a mirigyek nem tudnak a normális ütemben váladékot termelni, és váladék besűrűsödés következik be. Legyen szó tiroxinról, bármilyen vegyi anyagról, amit előállítunk, az besűrűsödik, amikor a mirigy szövet gyulladásban van. Nem tud elég híg folyadékot termelni. És ez az, amit mukoviszcidózisnak neveznek, vagyis váladék besűrűsödésnek. Néhány hete volt egy ilyen lightos különprogramom, hát csináljuk az angol szárvatlaszt, ugye, és amikor már 6-odjára azt hiszem, hogy kész vagyunk egy oldalral, valaki jön és mondja, hogy hello, ott még mindig sántit, légy csináljátok meg. Még mindig nincs kész, mikor lesz már kész, mikor tudom már leadni, kiadni. És akkor az egyik szünetben, ugye, jött a megkínyelőbb, és na végre lezártuk a 22-es oldalt, és akkor végre már nem kell hozzányúlnom. Kiadásra kész gyakorlatilag az oldal, addig a szárvatlasz. És lejöttem arról a konfliktusról, és puf, bedurrant. A megoldás utáni szakaszban először azt érzed csak, hogy egy ilyen feszítő kis gombóc jelenik meg a szád belsejében. És hogyha elkezd, de ez relatíve gyors. Tehát 5 perc alatt megjelenik a semmiből, és 5 perc múlva meg már ott van a gombóc. Na most. Mirigyszövetek, szövet átalakítása baromi időigényes. 5 perc alatt nem fog megjelenni egy mirigyszövet gyulladás, nem fog tájok képződni meg ilyenek. Akkor mi fúvódik ott föl? Mi duzzadott be, ami még fájni is tud? A sűrű folyadék nem tud a nyálcsatornán kijönni, benne reked a nyálmirigyben, és a nyálmirigy elkezd így felfúvódni. Én ilyenkor azt szoktam csinálni, most is a szünetben azt csináltam, elkezdtem szépen masszírozni, közben cigiztünk, beszélgettünk a kollégákkal, masszíroztam, na most ne csodálkozzatok, de megmutatom, milyen a mukoviszcidózis. És így kiúztam a számból azt a szálat, ami a besűrűsödött nyálmirigyből jött. És utána így fölakasztottam. Most nem, én falusi gyerek vagyok, nem vagyok fényes, csak hogy megmutassam, milyen masszív anyag ez a besűrűsödött nyál, így fölakasztottam egy helyre, és ott lógott. És le nem cseppen, érted? Ez olyan, mint a kaucsuk, mint a gumi. Tehát ez a besűrűsödött váladék ilyen. Itt vicces, mert nem okoz problémát, de ha ilyen van a tüdőben például, és a tüdő felülete elkezd ilyen nyálkás lenni, akkor nem kapunk levegőt. Ez ugye a cisztás fibrózis nevű dolog, visszatérünk még rá a kehely sejteknél. Akinek fontos, az még rá is kérdezhetne, hogy kimaradjon.
Ez tehát a fültőmirigyek külön programja, és száj környéki nyálmirigyek külön programja, mindig valami előkészítés. Nem tudtam a terméket eladni, mert nem volt jól megcsinálva, nem volt jól kialakítva, nem pont úgy volt, hogy az ügyfél akart, erre visszadobta, és nincs pénz, és stresszelem magam. Falat bekebelezés, el kell készítenem valamit jól, elő kell nyálaznom, hogy magamévá tudjam tenni. A dolog nem jött össze, nem ment ki, nem jött be, mert nem volt jól előnyálazva. Vasúton ez volt ilyen szöveg, hogy a dolog le van nyálazva. Ez azt jelenti, hogy senki is fog akadékoskodni vele. Tehát ilyen dolgok vannak. Vigyázz, mit beszélsz, mert lokalizálod vele az elváltozásaidat, szoktam mondani.